Sziasztok gyerekek! Akkor Minecraftozzunk egy kicsit. Én Dávid vagyok, csak a lány azt ki nem. Na akkor menjünk be a házba. Bagos ez az ágy. Ide majd hozunk homokot. Lépcső. Akkor... Uzzapá. Szerintem berakok. És akkor így már másod. Tényleg a 9-eset kiveszek. Megnézzük. Akkor menjünk homokért. Itt is van. És majd elmegyünk kalandozni. Hát, majd csinálunk legalább egy másik házat. Sajnos. Így jobb lesz, mert le fog fölöslegni. Akkor nézzük meg, mi van egy chestben. Tojás. Az nem kell. Ezt hozom magammal, követ is hozok. Ennivalót is, fákját is. Húsit is. És akkor kenekünk fel is. Feljutok is. És akkor hozunk egy is. Nádat is. Ez nem kell. Ha! Jöhet, amit csak találok egy csendben. Majd úgy megnézem, hogy nem kell, és akkor... Jó képek, szívre fájt. Akkor... Menjünk. Hozom az ágyat. Crafting table. Na. Lépcsőt hozzak. Mi van fent? Azt a sütőhöz kell. Egy kis szünet. Sziasztok!